Szeretettel köszöntök mindenkit. A múltkori videómban bejelentettem, hogy Donald Trump amerikai elnökhöz fordulok amerikai kapcsolataimon keresztül, annak érdekében, hogy tegyen valamit a Facebookkal és más amerikai központú közösségi médiumokkal, amelyek cenzúrázzák a nemzeti, keresztény, jobboldali, globalizáció ellenes tartalmakat. Jó és érdekes egybeesés, hogy Donald Trump most május 28-án végre a Fehérház ovális irodájában aláírta azt a rendeletet, amely az amerikai közösségi médiumokra vonatkozó szabályok felülvizsgálatáról szól. Amikor egyébként ezekről az amerikai közösségi platformokról beszélünk, amelyek ma már az egész világot uralják, akkor értelemszerűen elsősorban a Facebookról, a Twitterről és a Google-ről beszélünk. Ezek egyébként mindannyian balliberális politikai befolyás alatt állnak. A Twitter kulcsembere Jack Dorsey például komoly összegekkel finanszírozta a Demokrata Párt elnökjelöltjének, Tulsi Gabbardnak és Andrew Youngnak a kampányát. Mi azonban összpontosítsunk most csak és kizárólag a Facebookra, hiszen Magyarországon miközben mintegy 6 millió felhasználója van a Facebooknak, aközben a Twitter szinte senki sem használja, és ez világviszonylatban is igaz, hiszen 2020-ban már 2,5 milliárd ember használja napi szinten a Facebookot, a Twitter az jócskán lemarad ettől a számtól. És ahogy ezt már a múltkori videómban is elmondtam, az a gond a Facebookkal, hogy ha akarjuk, akkor sem tudjuk kikerülni, hiszen a Facebookon keresztül kommunikál velünk a kormányzat, a gyermekeink iskolája, óvodája, a helyi önkormányzat, innen kapjuk a híreket, akár a helyi orvosi rendelőből is. Nézzük akkor tehát, hogy mi is a probléma a Facebookkal. Hát az első igazán nagy probléma az, hogy a Facebook úgy működik, mint a kábítószerek, függőséget tudnak okozni. Egy nemzetközi vizsgálat állapította meg, hogy a Facebook hasonlóképpen működik, mint a drogok. Az úgynevezett Unplugged, magyarul kihúzva elnevezésű nemzetközi vizsgálatban 12 egyetem vett részt a világ különböző részeiről. Az intézmények önkéntesei egy egész napot töltöttek el internet és mobiltelefon nélkül. A legtöbbjük először szenvedett az elvonási tünetektől, és ez leginkább a Facebookkal volt összefüggésben, de aztán a túlélési stratégiák révén végül leküzdötték azokat. Ha egy kicsivel jobban tisztában lennénk azzal, hogy miként és mire használjuk ezeket az új technológiákat, akkor talán a ránk gyakorolt hatásukat is sikerülhet kordában tartani. A Facebook ráadásul megcélozta a gyerekeket is, annak ellenére, hogy a Facebook használatának negatív következményeiről, a felnőtteknél is jelentkező addiktív hatásairól egyre több hír és kutatás lát napvilágot. Az igazi probléma azonban a Facebookkal a politikai befolyásolás. Ahogy az előbb már említettem, a Twitterhez hasonlóan a Facebook is abszolút balliberális politikai befolyás alatt áll. Ha megnézzük a Facebook első számú vezetőinek, alapítóinak a politikai kötődését, identitását, nézeteit, akkor nagyon egyértelmű a helyzet. A Facebook leginkább ismert vezetőjéről, alapítójáról, Mark Zuckerbergről annyit lehet tudni, hogy a politikai nézetei inkább liberálisok, és néha arról álmodozik, hogy az Amerikai Egyesült Államok elnöke lesz. A Wikipédia pedig még annyit árul el az identitásáról, hogy egy reform zsidó családban nőtt fel. A másik nagyon fontos vezető Dustin Moskovitz, aki annyit azért nem szokott szerepelni, mint Mark Zuckerberg, de legalább annyira fontos alapító és vezető a Facebooknál. Az ő politikai nézeteiről nem ír semmit a Wikipédia, identitását illetően pedig annyit jegyez meg az internetes oldal, hogy zsidó családba született. Sheryl Sandberg, az ő politikai nézeteiről szintén nem ír a Wikipédia, identitásával kapcsolatban pedig annyit jegyeznek meg, hogy Washingtonban született egy zsidó családban. A másik vezető, Matt Kohler, őróla pedig szintén a Wikipédiáról azt tudhatjuk meg, hogy az FWD.US vagy US nevű bevándorláspárti, egyértelműen balliberális nézeteket valló lobbycsoport egyik alapítója. És még egy alapító vezető maradt ki a felsorolásból, ő pedig Chris Hughes. Őről azt írja a Wikipédia, hogy a homoszexuálisok jogaiért és az azonos neműek házasságáért küzdő Freedom to Marry, tehát magyarul a Házasság Szabadsága nevű szervezetnek politikai igazgatója.
És sajnos úgy tűnik, hogy a Facebook esetében a Facebook vezetőinek a politikai identitásbeli nézetei kötődése az meghatározza az egész Facebookot, tehát 2,5 milliárd felhasználónak a nézeteit, legalábbis az, hogy mi az, amit leginkább láthatnak, mi az, amiről beszélhetnek, mi az, amit az arcukba tolnak. A Facebook ugyanis algoritmusokkal működik. Ez annyit jelent, hogy a Facebook dönti el, hogy mi az, amit inkább látunk a Facebookon, ami inkább megjelenik előttünk, és mi az, ami inkább a Facebook árnyékában marad. Ezt ugye nem látjuk, nem vesszük észre, az algoritmus tehát észrevétlenül működik, mint ahogy egyébként a cenzúra is, hiszen gondoljunk csak abba bele, hogy ma már nagyon sokan, akik a Facebookot felhasználják, ugye én magam az elfogultságomat nem is akarom leplezni, hiszen engem töröltek, tiltottak a Facebookról, nyilvánvalóan a politikai nézeteim miatt, tehát nem vagyok független ezzel kapcsolatban, de az a helyzet, hogyha bárki, aki használja a Facebookot, belegondol abba, hogy az öncenzúra gyakorlatilag ma már működik, hiszen mindenki tudja, hogy a Facebookon nem érdemes mondjuk kritikai hangon megszólalni, akkor sem, amikor például a párizsi Disneylandben tartanak úgynevezett Pride felvonulást, miközben teljesen egyértelmű, hogy a gyermekek paradicsomában, a Disneylandben semmi keresnivalója sincs, sem politikai felvonulásoknak, sem pedig szexuális jellegű felvonulásoknak. De a Facebook vezetőknek a politikai nézetei ennél sokkal látványosabban is megjelentek a minap, amikor a Facebook felállította a világbíróságát, amely mostantól eldöntheti, hogy mit lehet törölni, kit lehet eltávolítani, cenzúrázni a Facebookon. És ennek a bíróságnak az egyik vezetője az a Helle Thorning-Schmidt volt dán szociáldemokrata miniszterelnök, aki nem is leplezetten politikusként balliberális, illetve a magyar tagja például az a Sajó András, aki a Soros Egyetem alapító dékánja. Az már csak haba tortán, hogy a Facebook politikai jellegű cenzúráért felelős egyik legfontosabb európai vezetője, az a Richard Allen, aki nem más, mint egy brit politikus, méghozzá a liberális demokraták parlamenti képviselője. És van még egy nagyon fontos szereplő ebben a történetben, ez pedig az amerikai New York-i székhelyű rágalmazás ellenes liga, amelynek vezetője egy interjúban azzal dicsekedett, hogy az ő nyomásukra sikerült a Facebooknál és más ilyen közösségi platformoknál elérni ezt a fajta cenzúrát. Hát mit lehet tudni erről a rágalmazás ellenes ligáról? Ugye, ahogy mondtam, ez egy a 20. század elején Amerikában alapított zsidó szervezet, amely elsősorban az antiszemitizmus ellen jött létre, de amelyet egyébként nagyon sokan támadnak mindenféle irányból. Kap támadásokat Amerikában azért is, mert önmagát civil szervezetnek állítja be, miközben Izrael párti, és azt mondja, hogy Izrael a zsidók otthona, és mondjuk elnézi azokat az emberi jogsértéseket, amik mondjuk Izraelben is néha történnek. Aztán szintén kapott támadást ez a rágalmazás ellenes liga, amiatt, mert először kisebbíteni szerette volna mondjuk az örmény népirtás genocídiumát, esetét, aztán kapott támadást amiatt is, mert mondjuk a zsidó konzervatív köröknek nem tetszett az, hogy egyébként a homoszexuálisok vagy a transzneműek jogaiért is kiszokott állni. De van más gond is itt a rágalmazás ellenes ligával kapcsolatban, mégpedig az, hogy a Facebook tulajdonképpen pénzeli is, hiszen a Facebook előbb említett egyik vezetője, Sheryl Sandberg, a Facebook ügyvezetője 2,5 millió dollárt adományozott a rágalmazás ellenes liga számára. A pénzt az Európában és az Egyesült Államokban a gyűlölet ellenes programok számára különítik el, ideértve az elfogultság elleni oktatási programokat is, jelentsen ez bármit. Az igazi kérdés azonban az, hogy miért csak Európa és Amerika, miközben ma már tudjuk, hogy a legtöbb Facebook felhasználó például Indiában van. Nagyon érdekes, hogy Sheryl Sandberg, a Facebook vezetője és a rágalmazás ellenes liga megfeledkezik arról, hogy bizony van gyűlölet, méghozzá nem is akár mekkora gyűlölet van mondjuk Afrikában és Ázsiában. Mi van a muszlim vallású rohingyákkal? Mi van a közel-keleti üldözött keresztényekkel? Vagy mondjuk mi van Afrikával? Hát a legtöbb bűncselekmény afrikai országokban történik. Afrikában mondjuk mi a helyzet a zimbabwei fehérekkel, akiket elüldöztek a farmjaikról? Mi a helyzet a dél-afrikai
fehérek jogaival. Mindezek után nem meglepő, hogy miközben Magyarországon is engem, aki békés fellépést szorgalmaztam, bűnözőkkel szemben eltávolítanak, törölnek a Facebookról, aközben magukat cigány vagy roma vezetőknek mondó személyek, akiknek a múltja nem hiszem, hogy túlságosan pattyolatiszta, nyugodtan fenyegetőzhetnek a Facebookon, és nem távolítják, nem törlik őket a platformról, továbbra is használhatják a Facebookot. Ugyanezt a kettős mércét tapasztalhatjuk az Amerikai Egyesült Államokban is, ahol szintén megy az agymosás. Napjainkban az egész világ azzal foglalkozik, hogy egy fehér rendőr megölte a fekete férfit, George Floydot, és emiatt Amerika szerte tüntetések, zavargások robbantak ki. Minden rendőri túlkapást, brutalitást el kell ítélnie a médiának, ez idáig egyébként rendben is van, csak az a problémám, hogy a balliberális média és mondjuk a Facebookhoz hasonló liberális véleményformálók 2006 környékén mélyen hallgattak, amikor Magyarországon tényleg békés tüntetőket vertek össze, vagy éppen lőtték ki a szemüket. El kell ítélni tehát mindenféle fajta rendőri erőszakot, de hogyha közelebbről megnézzük ezt az amerikai esetet, akkor azt is látjuk, hogy a 4 rendőr közül az egyik, aki egyébként ennek a fekete bűnelkövetőnek a nyakán térdelt, tényleg fehérbőrű volt, de mondjuk a másik rendőr meg egy ázsiai rendőr volt. Én azt gondolom, hogy akik ezt az egész ügyet próbálják úgy beállítani, hogy itt valamilyen rasszista támadás történt, valójában ők az igazi rasszisták. Szóval nézzük meg közelebbről a kettős mércét, miközben május 25-én ez a fekete férfi George Floyd a rendőri őrizetbevétel közben életét vesztette, és az egész világ erről beszél, Magyarországon is ez a vezető hír, aközben 2 nappal később szintén az Amerikai Egyesült Államokban május 27-én egy fehér rendőrtisztet, Cody Holtét, a fekete bőrű Salamat Pendleton agyonlőtte. A napokban el is temették, és az a helyzet, hogy a világ sajtó ettől a gyilkosságtól nem hangos, nem kiált rasszizmust azért, mert egy fekete férfi agyonlőtt egy fehér rendőrt. De nézzük meg például azt, hogy hány fekete erőszakol meg fehér nőt az Egyesült Államokban. Hát nagyon érdekes, hogy ezeket a statisztikai adatokat nem veszi észre a média. 2006-ban például 32.443 fehér nő esett feketék által elkövetett szexuális erőszak áldozatául, miközben ugyanebben az esztendőben, tehát 2006-ban 0, azaz 0 fekete bőrű nőt erőszakolt meg fehér férfi. Ezek az adatok egyébként hivatalos amerikai igazságügyi, statisztikai adatokon alapulnak. Nézzünk egy másik statisztika adatot szintén az Amerikai Egyesült Államokból. 2018-ban feketék által fehérek sérelmére elkövetett bűncselekményből 547.948 történt Amerikában, miközben fordított esetben, tehát amikor fehérek követtek el bűncselekményt feketék kárára, ebből csak 59.778 eset történt. Nagyon érdekes, hogy a média ezt sem veszi észre. Bizonyára mindannyian hallottak már George Orwell híres művéről, az 1984-ről, amelyet még valamikor a 20. század közepén írt a brit szerző, amely arról szól, hogy majd egy távoli jövőben, ugye ami 1984, akkor már a világon szinte mindenkit meg fognak tudni majd figyelni, manipulálni tudnak. Hát tulajdonképpen Mark Zuckerberg birodalma ezt megvalósította, nem csak megfigyelnek minket, hanem irányítják a gondolatainkat is, az pedig már nyilván csak egy teljesen véletlen, de elég furcsa egybeesés, hogy Mark Zuckerberg éppen 1984-ben született. De nagyon jó lenne, hogyha legalább Magyarországon ki tudnánk vonni magunkat ebből az amerikai központú folyamatos agymosásból, ezért tehát nagyon örülnék annak, hogyha magyar programozók belevágnának ebbe a munkába. Én azt gondolom, hogy nem csak én, hanem nagyon sok magyar honfitársam, sőt tovább megyek, a világ számos pontjáról nagyon sokan csatlakoznának, és mondjuk a Facebook helyett szívesen egy olyan magyar közösségi hálózat tagjává válnánk, ahol nincs politikai agymosás, nincs elfogult politikai, jellemzően egyébként balliberális cenzúra
a közösségi hálózaton. Ennek a baloldali vélemény diktatúrának tulajdonképpen az a célja, hogy az európai gyökerekkel rendelkező embereket, ahogy Amerikában mondanák, a fehér embert térdre kényszerítse, megalázza, méltóságában megsértse. Nézzék csak meg például ezt a videót, ezt a felvételt, ami Amerikában készült az utcán, ahol a Black Lives Matter jelszó alatt, tehát a fekete életek számítanak jelszó alatt letérdeltetnek és bocsánat kérésre köteleznek egy fehérbőrű hölgyet, egy járókelőt, miközben ő nyilvánvalóan nem felelős sem a rabszolgaságért, sem semmiféle rasszizmusért. The situation, and could you just please apologize for, for your white privilege? Just apologize? I am. I'm trying to think of the right words to say because that's a big thing to say. It's big. It comes from. It's large in this country.